Péntek este 80. Letettem a kamionomat a telepen, és most indulok megmászni a kék estetőt az Opelommal. Tartsatok velem! A Shellcuton tankoltam a prémium kategóriás üzemanyagból, ami egyébként 100-as oktánszámú benzin, mert a 95-ösből nem volt prémium. Mostanában rászoktak a benzinkutak erre, hogy a prémiumot azt felemelik 100-asra és nem 95-ösből adják. Holott ebbe 95-ös való. Nagyon izgultam, hogy mi lesz vele, hogy viselkedik, de teljesen tök ugyanúgy. Szóval igazából nem érte meg pénzben, nem lett tőle jobb, de attól függetlenül, hogy nem belevaló, még teljesen jól megy vele. Azért indultam egyébként ilyen későn, mert nem bírok melegbe vezetni, egyszerűen rohadtul utálom a meleget, és ugye nyár van. Klíma meg az Opelomban nincsen, a kamionomban van úgy, hogy azzal bírok nappal menni, meg azzal sokat is, de így ezt nem. Hűha. Aztán így pont jó volt már, amikor ment le a nap elindulni. Illetve hát még pont világos volt, de az a lényeg, hogy már annyira nincs meleg. Ja, igen, benzinre visszatérve. Egy idő után úgy megindult tőle, megvadult, konkrétan megvadult a kocsim. Olyan állat bivaj benzin, hogy nem merek padlógázt adni, nehogy megolvassa a hengerfejet vagy a dugattyukat. Alacsony fordulatról is megy, mint az állat. Félelmetes. Jó, persze, ahhoz, hogy közlekedj vele normálisan, megengedett sebességgel, ennyi pénzért ez nem kifizetődő. Ja, hát meg igen, nyilván többet is zabál belőle. Végül is. Tök mindegy, mennyi pénzt baszunk el, mert úgyis sokba fog fájni ez a hegymászás, úgy érzem. Na srácok, hát 60 városnál kiálltam egy ilyen útszéli fogadónál, ahol 0-24 lehet szobát foglalni. Mert hát ugyanis nem éjszaka akarom megmászni a hegyet, mint azt gondolhattátok. Nem jöttem egyébként olyan sokat. Mi volt? 8-kor indultam, most meg 10:30 van. Az 2:30 óra. És azért leszívta az agyamat. Na nézzünk is körül, hogy milyen a kéró, mert nekem nagyon szimpatikus volt. Na, itt állok kint a parkolóba, és ha megnézitek, az ott végig full napelemmel van leárnyékolva az a rész, ahol a padok vannak két parkoló között. Full önellátó lehet ez egész, nem kell neki áramot fizetni szerintem ennyire kurva sok napelem után. Itt is full napelem a tető, ott a felső ablakoknál vannak a szobák, csak én a másik irányba néztem. Ez a fele, ez egyébként egy kicsit jobb lett volna, az erdő fele néz. És a többi dolgot viszont nem tudom megmutatni, mert egyszerűen az emberek ellepték így nappal, de van ez a felnőtt játszótér, vagy hogy mondják, ez a gyógytornapark, egy csomó ilyen tekergetős, szírszar húzogatós, szép fasz a hinta ágy, hinta gyerekeknek, felnőtteknek igazából. Eltölteném itt az egész hétvégét amúgy, ha nem hegymászás céllal jöttem volna, és nem kerülne ennyibe. És egyébként szinte minden oldalán van terasz. Hát jól van, búcsút veszek ettől a fasz a helytől, aztán nyomás fel a hegységbe. Ugye, a kis Opelkával, Opel, gáz kell adni neki. És te meg mégis mi a faszom vagy? És miért táncolsz? He? Wow.
Júj! Hát házőrzőnk is van, ugye? Ugye? Hát aranyos. Jól van. Az előbb még úgy ugatott, halott, féltem ide jönni. Istenem. Na, hát már úton vagyok. Igazából a pályáról már le is jöttem. Hát olyan svédasztalos reggeli járt a szálláshoz, nem lehet kihasználni különben. Elképesztő, hogy annyi féle fajta kaja van, hogy mondjuk ha 3 napig kéne ugyanezt a svédasztalos reggeliteni, akkor tudnék minden fajtát megkóstolni. De jó volt, jól esett. Ez majd megadja az energiát a hegymászáshoz. Útra fel! Kezdődnek az igazi mátrai utak, ami egyszerűen olyan szinten kanyargós, meg szűk. Jó, ez így személyautóval amúgy kurva unalmas, de most megy előle egy busz, meg kamionnal. Kurva jók ezek, nézzük milyen hajtű kanyar van most is. Kérdés, hogy meddig fogok felmenni kocsival. Jó, hát most még vagyok, mit tudom én, 10-20 kilométerre. De azért hagyok magamnak olyat is, ahol már gyalog kell menni. Ez kurva nagy a forgalom így hétvégén. Most nappal, meg ilyen melegben egyébként bár nem volt kedvem vezetni, mert megdöglök szó szerint. Az erdőben azért remélem hidegebb lesz. De hát ez most már nem választás kérdése volt, hogy egyszer nappal akarok följutni, akkor nappal fogok fölmenni. Nyár van. Ezt vártuk télen, most lehet döglenezni a pusztulat melegbe. A Sástói turisztikai központnál félreállt a buszos bácsi, úgyhogy megindult a sor, most már nem 30-szal megyünk, hanem 50-nel. Egyszer komolyan el kéne jönni ide motorral valami olyan ünnepnapon, ahol mindenki ott van. Értékelném. Nagyon tetszenek az ilyen utak. Pont nem láttátok, de volt egy ilyen felvonó, vagy mi a faszom, az a libegő, amikor így felülsz az ülésbe, és akkor behajtod azt a fémrudat, tudod, és ilyen felvonó szalagon megy így lebegve az a pad, és átmegy a pad így az erdők fölött, meg az utak fölött, és akkor az fölvisz a hegyre. Nem tudom, ilyen síelősöknél szokott ilyen lenni, meg igazából Budapesten is van egy ilyen, ott ültem utoljára ilyenen. Lassan már fölérünk az ózon rétegig, hát már olyan hoteleket olvasok, hogy ózon hotel. Mátra hotel, annyi féle van itt is fönn különben, csak ugye én nekem éjszaka kellett, mert ezek nem 0-24-esek. Azt a kurva. Gyalogos biciklis, mindenki ezen az úton megy föl. A busztól a gyalogosig mindenféle kategóriába itt mennek föl az emberek. Meg is érkeztem a parkolóba. Innét aztán már ice cold baby. Találunk egy helyet, aztán fölmászunk. Turn left, then turn right. Igen, még azt is megszakérti a navi, hogy hova a tökönbe álljak. De milyen vagány ez a rendőrkocsi egyébként. Tiszta amerikaian nézett ki. Na, ott hátul lesz egy. Nyem, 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 rükverc. In 50 meters, make a U-turn. Make a U-turn, then turn left. Amikor várod, hogy Ozoz vonszobott parkoló, hát ja, az egy kapubejáró. Jól van. Na, szondja, még 3 kilométerre vagyok, egyet már jöttem, gyalog. Én az a rendes út mellett megyek végig, mert nem vagyok túrázó, azt ezeket a jelöléseket nem vágom, pedig sokkal szívesebben jönnék benne az erdőbe valami rövidebb ösvényen, de azok nincsenek benne az elektromos térképen, úgyhogy csak ezt az egyet javasolja. Hát igazából ennyire jöttem volna kocsival is, de azért itt is fárasztó följönni, mert elég komoly meredek emelkedők vannak. Nyilván azért benne a dzsungelbe kicsit jobb lett volna.
Itt aztán lehet a kanyarokba döntögetni neki. Oda nézzetek, de kurva jól eljöttem. Oda nézz, bazd meg. Wow. Hú, de benzinszag van. És oda nézz, még jönnek. Na, most döntök úgy, hogy az útról letérek, és akkor megyek ezen az ösvényen. Azt tudom, hogy az ilyen háromszögek mindig a kilátót jelentik, és a kékes tetőn biztos vagyok benne, hogy kilátó van. Micsoda sziklás az alja. Mennyi kőtörmelék. Na, föl is értem az ösvényen. Itt még föl kell kapaszkodni. És oda, hogyha kijutok, akkor már az úton vagyok újból. Azaszt, igen. 200 méterre vagyok a céltól. Arra kell menni. Hát meg is jöttünk. Én igazából rohadtul nem ilyennek képzeltem el az egészet. Ott, ahol állnak, ott van egy emlékmű, és az ott a kékes tető. Az az 1014 méteres ország legmagasabb pontja, és egy ilyen nagy lapos plac, ahol full emberek, meg tömeg van. Árusok, meg bucsú van. A legjobban tetszik az, ez a torony, ahova elvileg még föl is lehet menni. Gondolom, nem a legtetejére, mert én oda szeretnék fölmászni, de az akkor bőven több is, mint 1014 méter. Ez egyébként egy tévétorony, és kilátó egybe. És néha ilyen tök random furcsa hangokat ad ki. De hivatalosan, ami természetes anyagból van, nem pedig vasból, az a kavics, ahol ott ül az a gyerek. Na majd ott lövök egy képet. Azt a kurva, egyszerűen egy tök fura érzésem van szerintem. Ez az az érzés, amit így más emberek tériszonynak hívnak, és félnek tőle. Egy olyan, mintha a testem tömege megszűnne. 700 forint volt a belépés, szerintem tök kurvára megérte. Mondjuk, nem tudom, hogy abba a toronyba is föl lehet menni, mert az szerintem még jobban tetszik, csak eddig lentről nem vettem észre. Jár a levegő halad, olyan, mint hogyha már az űrbe lennék kint. Na, hát a kilátó az igazán jó kis élmény volt, most elkezdtem lejönni, még itt vagyok a közvetlen közelébe. Összedobtam magamnak egy kis szenyát, sajtos szendvics, és olvastam egy táblát, hogy abba az irányba van a saskő meg a disznókő. Igen, röhögsz, disznókő. Én meg fogom nézni. 45 perc az út oda profitúrázóknak, szóval mondjuk nekem egy óra. Figyelj, én 2 óra alatt meg fogok fordulni. És szépen megnézem a disznókövet. Kibaszott álmosító idő van. Termelik a sok oxigént, a fák, oda néz. Wow. Kiértem az erdőből egy ilyen überkult tisztásra. Micsoda kilátások. Ott egy tó. Lehet, hogy valaki éppen ott horgásznak, vagy fürdenek. Tök tetszenek, ahogy kitöremkednek a nagy kövek a földből. Megpróbálok fölmászni. Azt rohadt. Wow. Meg lesz az. Kurva, saskő, bazzeg, szent jó ég. Jó, hát én legalább szabad szemmel jól látom, amit ti nem. Jól kinevetlek titeket, vegyétek úgy, haha. Na bazzeg. Érdekes, hogy ez egy kicsit alacsonyabb, mint a kékes tető, de
leérezni, hogy milyen csúcsmagas. Beszéltem egy faszival, útba igazítást adott, mert ugyanis nincsen ám netem, nem mutat a térkép semmit, és megmondta a csávókám, hogy itt ez a saskő, rá is van írva, aztán, hogy a disznókő 1 kilométerre van még tovább, csak benőtték a fák. Úgyhogy csapatás tovább. Szóval igen, ott a saskő. Egyébként én komolyan építenék ide egy bunkert, és itt elélnék. Ez a kilátás felold minden problémát. Jézusom, ez a része itt nagyon félelmetes igaziból. Milyen kegyetlen mélységek. Ez egy fának a teteje. Azt a kurva, ez nagyon sok idő alatt koppant. Kérdés, hogy mi, mert nem a földön, az biztos. Lehet ott áll, lenne egy kocsi, aztán ez célvédő volt. Az meg azért itt nem tudom. A csávókám, aki jött szemben, nem tűnt izé hegymászónak. Nem volt nála semmi felszerelés. De ezek itt jöttek föl. Ezek szerint. Nagyon sok apró bogár volt ott. Jó fasz. Nagyon érzésem, hogy ott lesz fönt. És csak az út az erre vezet. Szent szar. Peace. Jól áll a felemás szemüveg? Egyszerre izé rendes is, meg napszemüveg is. Ez az új trend, kövessétek. Na az a stíló, hogy ez az út, ez igazából lefelé megy. Ott fönt viszont mögöttem, ja hát az elég magasan van, igen, az egy kurva maradék emelkedő. Ott van valami hatalmas ilyen kőszerűség, és elég magas, szóval biztos, hogy jó lesz a kilátás onnét is. Én most ezt itt meg fogom mászni. Aztán, ha nem az a disznókő, akkor én kurvára nem tudom, hogy hol van a disznókő, és nem is érdekel, mert már délután 3:30 van. Szóval, útra fel, csúcsra fel, peace. Hát ja, bazd meg, ide 2 kéz kell amúgy. Geci meredek. Mindjárt mondom. Én nem tudom, hogy ez itt, ez a disznókő, vagy de nem, de nekem ez lesz a disznókövem. De nézd, itt ez. Le is ülök. Szűzanyám. Ez volt a életem egyik legszarabb döntés, legalábbis a túrán biztos, hogy én ide fölmásszak. És nem tudom, hogy fogok lemenni. De már a felénél úgy döntöttem, hogy én ott ragadok. Egyszer vissza is csúsztam. Ezen túl csak kijelölt útvonalat, bazeg. És amúgy fogjuk rá, hogy ez a disznókő, mert tényleg eléggé körben nőtték a fák, nem látni semmit. Viszont kurva magasan vagyok. Na, most, hogy beállt a légzésem, elemezhetjük, hogy ennek a disznókőnek ez a része, ez hegymászós, itt jöttem föl. Itt volt valami épületszerűség, valamikor talán deszkáknak tűnnek. Aztán az a fele csúcsos, és itt igazából ilyen tök fain ligetes az egész. Kár, hogy az arra felé csak a dzsungel van. Én most innéttől meg fogok indulni szépen, hát vagy lemászok, vagy keresek itt valami alternatív dolgot, és visszamegyek, és visszafele már nem fogok többet bejelentkezni. Úgyhogy teljesítettem minden kitűzött célomat. Na hát, kivált kép, faszaság! Jelentem, megérkeztem, és büszkén zárom ezt a videót, hogy voltam szülőországom legmagasabb pontján. Noha, persze ezelőtt voltam már magasabban más országokba, de enélkül nem akartam meghalni. Vakanslista első száma kipipálva. További kalandokba is tartsatok velem, minden jót, szevasztok!